mások között a Magyar Kupában azt a divízió harmadik előfutam, második futama. Már mindjárt a rajt után hárman is egymásnak mennek, hát hihetetlen. Hihetetlen, hogy mindjárt az első 20 méteren ilyen balesetek történnek, hát ezt írjuk távra. A túlzott igyekezett rovására 3 autó ment egymásnak, abból 2 a falban kötött ki. Szerencsére nem veszélyes helyen vannak olyan szempontból, hogy ott a cél után kisodródva, külső íven majd eljönnek mellettük a többiek, úgyhogy így nem kell leinteni a futamot, csak sárga zászló alatt folytatódik tovább a verseny. Melyben az ilyen kincső, mögötte dr. Pongor Dániel. Még mindig érvényes a sárga zászló, a 2 törött autóra tekintettel.